Na, sziasztok! Mit mondjak? Hát az előbb sürgős dolog volt, amiért el kellett mennem. Azért úgy gondoltam, hogy elég is lesz ez a 30 perc az első résznek. Most eltévedtem. Picit, ja, nem már tudom, azt hiszem. Nos. És most akkor már ráérek. Újra. Szén! Ami igazából nem nagyon kell. Várjunk csak. Aj, bazd meg. Pedig még néztem is, hogy mi van. Érted? Most nehogy a hátamba robbanjon egy creeper, mert ez kicsit kellemetlen lenne. De vágott csak egy kicsit. Ott egy vas. Juhu. Azt hittem, nem ugrok át. Jaj, bazd meg! Aha, gondoltam. Fogyásban a... Fuck yeah. Visszamegyek az élvasért. Itt mi van? Semmi. Azért kivilágítom. Hát ez jó megcsinált. Anyád! Ez mi volt? De vissza kéne már mennem szerintem. Keci, ott volt lent a csont és majdnem leestem. Ott van még most. Azért majd visszajövök, csak jobban felszerelkezek. Ja, tudom. Itt már tudom a járást, amit itt is van még. Igen, azt hiszem itt tévedtem el. De jó, akkor szerintem itt tévedtem el. Itt tévedtem el. Ott van most. Na de jó. El is tévedek már egybe. És tök nyugis most. Lehet, hogy ezt elkiabáltam. Hát igen. A zombi barátom most azt mondta, hogy ezt elkiabáltott a köcsög. És te vagy a köcsög, zombikám. Ott voltunk. Anyád. Igen, itt voltunk. És ott fönt. Igen. Jaj, tudom. Igen. Megmagyarázhatatlan vágyat érzek, hogy arra menjek. Már értem ezt a vágyat. Hát mert kanyon. Jaj. Az már milyen fageci. És világítást is teszek ide. Egy fákja. Egy rohadt fákja. Jaj!
egyik most itt. Erre kéne menni, ugye? Ez még jobban felfelé. Na, és akkor itt majd valahol csak kijutok. Remélem, hogy kijutok. Tudom. Igen, hogy ez volt az a cuccos, ami... Igen. Ha ez volt az a cuccos... Jaj, geci, ez mi a... Jó, anyád! Na, azért mondom. Ez milyen ajtót ver már? Jaj. Éhes is vagyok már. Hol kell itt? Oj, hol? Behalok. És még Enderman is. Endermanet is hallok. Ugye nincs este. Itt azért morognak ennyire. Zombik este. Anyád! Úristen! Na, hogyha lejön valamelyik öcök, akkor én szívesen fogadom. Mindjárt megvan. Anyád! Hú, keci! Van nálunk 2 zombiós. Bazd meg. Nem akarok meghalni. Na, látsz, járások erre. Picit. Ezért elállások ide. Ó, de jó. De még vasat is találtam. És követ engem? Ez is komoly. Komoly követ engem. Tuti megöl. Beszarok. Tuti meg fog ölni. Másik az eső is. Persze már! Persze már! Persze! Persze! Annyira jó. Van nálam egy pakar, akkor gyorsban csinálok egy kőkardot. Jaj, nincsen kajám, az a baj. Van kajám? Na, ezt ki lehetne sütni. És a szenem is oda, mert... Beszarok. Ja, csak itt vagyok, jó van. Annyi cucc van. Jó, már csak te hiányoztál a köcsög. Hát ez boxom, az nem kellett. Ó, fona. Ez itt a ház, ez itt jó lesz, csak majd ki kell nagyobbítani. Jó az. Semmi gond. Na, akkor ezt és ezt tegyük elő. Most jó, hogy ez nem volt hardcore, mert akkor az bazom is jönne.
Beteszek 6-ot. Az biztos elég lesz. De szép volt. Mi a fasz csináljak? Anyára cúnyog. Csinálok papírt, nem tudom mi, csak úgy. Majd tényleg majd csinálni kéne térképet is. Három papír. Vagyis 9 papír. Oké. Jó. De akkor csinálom majd térképet. Ahhoz majd még kell redstone. Egy darab redstone. Azt hiszem. Kisülem még ma. Tényleg inkább kezdem a kajával. Inkább most azzal kezdem. Bum bum chik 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 bum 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 chika chika bum bum chika chika bum bum. Lehet, hogy változtatom az intrót. Megváltoztatom. Lehetséges, hogy megváltoztatom. Vagy ne, vagy csak lehet, hogy kicsit átírom. Szerintem kicsit csak átírom. És nem átírom, hanem... Tényleg, skint is kell csinálni. Ja, úgy megváltoztattam a nevemet. Végül is ott van. Nem, ez a nevem, Glitter. Ez ugye a YouTube-os nevem. De köz nem akar. Ez is nem tudom mire volt jó. Unatkoztam. Hát csinálok ilyen gyorsított videót, hogy fel van gyorsítva, és akkor nem tudom, mit csinálok. De az már kicsit tovább is kéne majd jutni. Ebben a cuccosba. Ott így maradsz. Ne nincs kardom! Anyád kisült. Anyád az anyád. Tudom. Akkor jó. Ide elég csak egy vaskard. Tényleg el kéne menni izélni. El kéne menni. Jó, az magyar. Tehát, jaj, menj innen! Kétszer ütöttem meg. Megint. Zombi, hát persze, hogy zombi. Ott vagy. Te, famalac. A büdös Isten. Bari. Hol vagy, famalac? Sehol. Aj. Majdnem átugrottam a birkát. Ez de jó ugrás volt. Ez az ilyen. Ez az ugrás, ez pro volt. Egyébként, amikor majd nem fog esni a... csak fa alá mentem. Amikor majd nem fog esni az eső, akkor majd el kéne menni kaját beszerezni. Ott a famalac! Kiütöm a nulabbakat. Szia! Azt hittem meghalsz. Köcsög. Köcsög. Jaj. Jaj, csuhaj, muhaj. Jaj, majdnem direkt leeste. Jaj, nehogy creeper robbanjon a hátamba. Jó, csak majdnem. Véletlenül elkezdtem sprintelni, az nem durva, nem jó.
Estét kéne csinálni, aludni, azt akkor elázza sű. És miért ide nyomtam bele? Ezt nem legyen az egész ott. Semmi érdemes se chestbe tenni, mert hogyha most ki akarok sütni valamit, akkor most ez ne legyen ma úgy, hogy megfogod és akkor át kell tenned a chestből a sütőbe, hanem inkább alapból a sütőbe legyen, azt akkor beteszed, amit akarsz, és már süti is. Süti is. Az jó. Még nézd, megtartom. Nem tudom, az most mennyi az a videó. Hát szerintem elég lesz most ennyi. Elég kis, unalmas részeket csinálok, az a baj. Jó, hát mondjuk nem csodálom. 4:11-kor este. Az volt, hogy én nem tudok igazából nagyon easy-be meg ilyenekben játszani, mert nem tudom, én úgy nem érzem azt, hogy el tudom érni a céljaimat, amit akarok, hogy mondjuk építek egy jó házat, vagy valami, hanem egyszerűen csak úgy hátráltat azt, hogy baszki bármikor hátba támadhat egy creeper, vagy lőnek tudod ezével, íjjal, azt tudom, hogy honnan, kurva isten. Azt akkor most nem tudok semmit csinálni. Egy creeper itt van most mögöttem, fogadjunk, és nem tudok bemenni. Na jó, azért be tudok menni. Remélem. Na, bent vagyok. Tehát ne az legyen, hogy most el van csúszva. De nincs elcsúszva. Na. Figyeljétek, mert itt az ágy. Vagyis itt az ágy. Aj, dick. Chestből ki kéne venni a kardot. Tényleg itt még nem is voltam. El kéne menni. Forduljunk vissza. Jaj! Itt zombik vannak? Inkább visszamegyek. Azt a jó büdös, és itt volt egész, hogy nem kellett volna meghalnom. Hát beszarok. Van föld valahol? Ott. Egy darab elég is lesz. De jó, holnap megyek horgászni. És akkor itt fel is tudunk menni. Bázd meg. Na és... Akkor így. Na és akkor így már fel is tudunk menni. Na és akkor... Persze. És akkor itt is vagyunk. Lehet, elnézek majd valamerre. Már este van. Na hát akkor szerintem ez a részes ennyi is lett volna, nem csináltam túl sok mindent. Majd a következő ilyen részeket majd felgyorsítom azért, amiket tényleg nem csinálok semmit igazából, most csak a végén nem csináltam semmit, mert ott harcoltam, bányáztam, habci meg minden. Érted? Azt akkor ennyi, na. Szóval ennyi lenne a videó. Sziasztok! Jó ét! Tényleg egyébként meg kéne nézni, mikor sül ki az a rohadt vas.